Csak téged kíván lelkem, aludj édes virágom, zöldellő rozmaringom. Ó napfény, ó élet, ó édes Jézus, ó édes Jézus. Ó aludj én királyom, aludj édes magzatom, aludj, aludj, alakom, míg hagynak ez világon. Ó napfény, ó élet, ó édes Jézus, ó édes Jézus. Pásztorok, pásztorok, keljetek fel, Betlehem városba menjetek el. Született királytok, kit régen vártatok, örüljetek, örvendjetek. Városhoz nem messze istálló van, született Úr Jézus a jászolban. Mellette szűz anyja takargat Mária kispólyában, kispólyában. Mesebeli tájon, csipkésfák között, angyalok suhantak Betlehem fölött. Fáradt volt a szárnyuk, pásztorokhoz tértek, örömhír daroltak, dicséretet kértek. Ajkatokról zengjen dicső állelúja, megszületett Jézus, Istennek szent fia. Imádjátok szóval, szeressétek szívvel, szeretni fog ő is, tanítással tette. Mesebeli tájon szalmajászola, édes dedet nyugszik Istennek fia. Ó Jézusom, kis Jézusom, jászolodra nézek, advent fénylik, telve szívem, hozzád száll az ének. Gondolatom arra kószál, hol a csillag ébred, ilyenkor a kóbor lélek is csak hozzád téved. Szalma zizzen, gyanta csöppen, ég a gyertya három, negyedikkel, mint a csillag, pislant a karácsony. Szent karácsony éjszakáján ég a földdel összeér, amikor a sok kis angyal csengő szóval földre ér. Legyél áldott szent karácsony, sok ilyen nap kellene, mint amikor elvarázsol karácsony éjszelleme. Karácsony van, kis Jézusom, ugye hallod szavam? Segíts nekem, hogy még jobban ismerhessem magam. Segíts, hogy a testvéremnek jó testvére legyek, szeretetem tőled kapjam, és hogy szeressenek. Segíts, hogy a szüleimnek jó gyermeke legyek, megérthessem a világot és az embereket. Karácsony van, kis Jézusom, téged ünnepelünk, hit, a béke, s a szeretet legyen mindig velünk. Betlehem, Betlehem, a te határidba érkezett Mária rongyos istállóba. Leül a színába, mint egy búzsgerlice, elkészíti magát a boldog szülésre. Egy angyal újságot hirdetett, Betlehem várában kis Jézus született. Hideg szél fújdogál, jaj, de nagyon fázik, a kisded Jézuska értünk imádkozik. Betlehem városban, rongyos istállóban ma született. Egy szűznek méhéből, drága szent véréből megváltunk lett. Ki angyal hirdetett, pásztornak jelentett, ki őket imádni és dicsőíteni méltóvá lett. Öreg bojtár mondja, hogy bárány és kida készen légyem. Ő harmad magával, sípos és dúdással már elmégyem. Mindeneknek részen, ajándéka készen, mivel a kis dedet, mint üdvözítőnket megtiszteljék. Üdvözlét született, jászolva tétetett kis ded Jézus. Te hozzád járulunk, elődbe borulunk, tőlünk ne fuss.
halálunk óráján, életünk fogyatán, vedd hozzánk lelkünket, ne hagyj el bennünket, kisded Jézus! Istentől elküldetett, immár a messiás, kiről jövendőlést tett, régenten az írás. Egy szép szűznek méhében, testet vett magának, Júda Betlehemében született királynak. Ott álljon a pásztorok, amint vigyázzának, nyájok mellett jámborok, midőnőrt állának. Angyal nagy fényességgel megállna mellette, jövök mi követséggel, mondván ne féljetek. Nagy örömet hirdetek, mert ma váltságtokra, üdvözítő született, vigasztalástokra. Menjetek Betlehemen kívül egy pajtába, ott találjátok könnyen barnuk jászoljába. Menjetek Betlehemen kívül egy pajtába, ott találjátok könnyen barnuk jászoljába. Mécs László, fényt hagyni magunk után. Az élet örök búcsúzás. Ó, bárcsak tudnánk távozáskor fényt hagyni, mint a messiás. Belé szeretni a szívekbe, apostolokba, mártírokba, hogy átadják a századoknak, a századok az ezredeknek. Fényt hagyni, mint a messiás. Vagy legalább, mint az anyák, kik egyre jobban megragyognak, minél sötétebb lesz az éj. És minél jobban porlanak a bánat barna hant alatt. Fényt hagyni, mint a jó anyák. Vagy legalábbis, mint a nyár, amely almákba és diókba szerette édes álmait. És édességeivel világít a hosszú-hosszú tél alatt. Fényt hagyni, mint a drága nyár. Vagy legalábbis, mint a nap, melyet elnyelt az alkonyat. De a legbúsabb éjben is világít, még a gyöngyvirágban, a liliumban, a mécsvirágban. Az életünk olyan tűnékeny. Ó, szent fényt hagyni volna jó. Kedves készülő és ünneplő testvérek, az emberek szívesen használnak az idő mérésére különféle eszközöket, készülékeket. Érdekes módon a hívő emberek, és most már egyre inkább ugye átment a köztudatba is, az adventi koszorú használata, készítése, amely szintén egy ilyen időmérő eszköz lehet számunkra. Advent első vasárnapján, amikor meggyújtottuk az első gyertyát, akkor abban a reményben tettük, hogy ezt az időszakot, ezt a rendelkezésünkre álló néhány napot, hetet majd értékesen igyekszünk eltölteni, és fölkészülünk arra, hogy amikor majd ezen a koszorún már teljes fényesség ragyog, akkor bennünk is valahogy értékesebb, szebb legyen a lélek, valahogy felkészültebbek legyünk a szent ünnepek fogadására és megélésére, nem csak a túlélésére. Amikor most az adventi koszorunkon a negyedik gyertyát is meggyújtottuk, egy kis visszatekintésre is alkalmat és lehetőséget ad ez a néhány ünnepi perc. Mennyire tudtuk teljesíteni azokat a célkitűzéseinket, amelyeket elhatároztunk? Melyek voltak azok a tulajdonságaink, jó és rossz szokásaink, amelyekről igyekeztünk lemondani, vagy éppen az a jó, amit próbáltunk egy kicsit magunkban megerősíteni, hogy másoknak is örömet szerezhessünk vele. És most már a lelkiismeretvizsgálat és visszatekintés után előre is tekintünk. Előre, hiszen előttünk áll néhány nap múlva az az ünnep, amely a gyerkőcöknek reményeink szerint sok-sok ajándékot, a felnőtteknek, családoknak boldog és szép együttlétet hoz. Szívesen várakozunk erre az ünnepre, hiszen megérezzük, hogy ez a nap valahogy kiemelkedik az év többi napja, még ünnepnapja közül is. Mert ilyenkor egy kicsit ünneplőbe öltözünk. Nem csak külsőleg, nem csak a szép megterített asztalnál, hanem lélekben is próbálunk egy kicsit gazdagabbak, szebbek,
emberebb emberek lenni. Milyen szép és jó érzés lenne, hogyha ez az ünnep soha nem érne véget. Természetesen nem az önfelett ünneplésre gondolok, hanem inkább arra a felékesített, felkészült lélekre és belső hangulatra, amelyet szívesen megőriznénk a hétköznapokban is. Amikor annyira le tudunk ereszteni, amikor annyira el tudunk keseredni. Ennek a megőrzése nagyon sokszor csak rajtunk múlik. Annyi mindenre kell ilyenkor figyelni. És sokszor az ünnepek után vesszük észre magunkat azon, hogy december 30-át írunk, és elfelejtettünk ünnepelni. Megvolt a vacsora, megvoltak a rokonlátogatások, a gyermekek örültek a számtalan ajándéknak, de mi mégis olyan kiüresedett, olyan elfáradt, elcsigázott emberek lettünk. Az ünnep nem ezt akarja az életünkbe hozni, hanem a feltöltődést, a boldogságot. Ehhez azonban szükségünk van egy kicsit arra is, hogy sorrendet állítsunk föl az életünkben. Mi az, ami fontos ahhoz, hogy ünnep legyen az ünnepünk? Ebben szeretnék egy kis adventi imádságot mindenkinek útravalóul, karácsonyi ajándékul elfogadják, átadni. Látod, Istenem, milyen esendő vagyok. Ha nagyjából rendben mennek a dolgaim, sokszor elfelejtek beszélgetni veled. Bezzeg, ha fáj, szorít, sajog, ha kényszerít valami ott belül, rögtön kicsúszik a számon, szinte észrevétlenül, Istenem, add, hogy. Kérlek, bocsásd meg ezt a vétkemet is. Bocsáss meg, hisz most is kérni szeretnék. Nem csak magamnak, hanem másoknak is. Nekünk, akik eszeveszett tempóban száguldozunk az adventi fényekkel ékesített utcákon, böngészük a karácsonyi katalógusokat, hogy mit, milyen hitelből lehet megvásárolni, hogy gazdagabb legyen az ünnepünk. Uram, add, hogy ne higgyük el, hogy plazma tévéktől, faj zenéket kiabáló télapóktól leszünk boldogabbak. Add, hogy boldogan tudjunk gyönyörködni gyermekeink álomittas szuszogásában. Add, hogy tudjunk nevetni, és merjünk sírni, ha úgy esik jól. Meg tudjunk tisztulni egy nagy zokogásban, és ne szígyeljük, hogy nem csak mindig rohanó, sikerorientált emberek vagyunk, hanem érző, sérülékeny, törékeny emberek, akik kapnak elég sebet földi életük során. Add, hogy meg tudjunk gyógyulni bajainkból. Add, hogy érezzük, mikor érdemes 10 körömmel kapaszkodni, és mikor kell elengedni. Add, hogyha elengedtünk valamit, ami fontos volt, kibírjuk a veszteség fájdalmát emberi módon, emberien. Szabadíts meg minket a gyűlölettől, bosszúvágytól, ellenségeskedéstől, a csarkodástól. Add, hogy higgyünk egymásnak és egymásban. Add, hogy legyen kedvünk gyertyafényben egy tiszta papírlapra tollból tintát maszatolni, csak úgy, a saját örömünkre. Add, hogy találjuk meg minden napban az ünnepünket. Add, hogy gyakran kezdjük így a veled való beszélgetést, köszönöm, Istenem. Add, hogy magunknak is megbocsássuk tévedéseinket. Adj békét mindannyiunknak, Uram. Eddig a rövid adventi imádság, de azt hiszem, hogy egy életre, de minden esetre egy hosszú távra találunk benne feladatot. Kívánom kedves mindannyiuknak, hogy életükben az ünnep soha ne érjen véget. Hogy fel tudjuk fedezni valóban, mi tesz életünket szépé, ünnepivé, tudjuk értékelni életünk ajándékait, mindazt, amit Istentől kapunk. Tudjunk örülni, és valahogy küldetésünket, feladatunkat abban ismerjük meg, abban ismerjük fel, amit Zsófi Mécs László versében idézett, szent fényt hagyni volna jó. Kívánom, hogy a szeretetnek, az emberségnek, a lelkesedésnek, a másokért fáradozásnak a fényét mindannyian tudjuk magunkban őrizni, és ezt hagyjuk szeretteinknek, családjainknak és minden körülöttünk élőnek ajándékul, ajándékba
egy évre és egy életre át. Szép ünnepi készülődést és nagyon szép tartalmas Szent Karácsony ünnepet kívánok mindannyiuknak. Gyüda Jenő, közeleg az ember fia. Tudom, hogy közeleg már a jó ember fia. Aki nem tőlem, és nem tőled kap életet. Néhány pásztornak, akik sohasem öltek nyulat, nem hordoznak emberölő szerszámot, megjelenik az angyal, és megjelenik a csillag, és tele lesz dallal decemberi hegyoldal. Csak ránézünk a kis dedre, és tudni fogjuk, hogy ő az. Eljönnek az acéltröztök fejedelmei, a petróleumbányák frakkos császárai, és könnyel a szemükben letérdelnek elé. Mert ő lesz, akinek legtisztább kék a szeme, legerősebb lészen a karja, és szelíd arcáról ragyog az örök építők acélos vidámsága. Ő megmutatja minden vándornak az utat, minden töprengőnek az igazságot, minden haldoklónak az életet. Ő megmagyarázza nekünk a gépek dalának igazi értelmét. Megmagyarázza, és megáldja a fáradt költőt, legsajgóbb szavait, és mosolyogni fog, és kék-fehér galamb fog ülni a vállán kétfelől. Ő nem ad országot nekünk, hanem otthont. Nem ad fegyvert, hanem kenyeret. Ma még sírunk, mert a mosolygás nem én vagyok. Ma még sötét van, mert nem jöttem világosságnak, hanem hogy bizonyosságot tegyek a világosságról. Már közeledik az éj, mely szüli a hajnalt. Eljön ő, minden bizonnyal eljön. Jelképe a gyertyalány. Minden nap gyújtsatok gyertyákat, emberek, igen, a béke láng mindenhol már. Halvány kis gyertyalány, mindenki várja őt, miért nem jön már? Sok még a gyűlölet, ésség és szenvedés, mikor lesz vége már kis gyertyalány? Fenyőfa, sok cukor, ajándék mindenhol, de az én szívemben nincs nyugalom. Ki mondja meg nekem, hogy éljek, s mit tegyek, hogy karácsony ünnepén boldog legyek? Ki mondja meg nekem, hogy éljek, s mit tegyek, hogy karácsony ünnepén boldog legyek?
karácsony ünnepünk mikor lesz, ége már kis gyertyalán. Kezek tartják össze az eget és a világot. Békés boldog karácsony! Köszönöm szépen! Köszönöm szépen! Énség és szenvedés, mikor lesz vége már kis